Na, sziasztok, üdvözlök mindenkit ezen a szombat hajnali reggelen. Na, ezt jól megaszontam megint. Ja, hajnali 3 körül van, és most éppen tartunk az éjszakai busz megállójához, és a végső úti cél az Kaszó lesz. Most itt a nagy lehetőség, hogy be lehet járni végig a kaszói kisvasutat, Szentától közlekedik vonat. Hát gyakorlatilag a világ vége után 2-vel megyünk. Egy teljesen elszigetelt hely, Kaszóval, amit gyakorlatilag tömegközlekedéssel megközelíthetetlen. Nem jár oda se busz, se más. Most Szentától a kisvasút le fog járni. Ezt fogjuk majd bejárni. 4:40-kor indul a vonatunk Kelenföldről, amivel el tudunk menni először Dombóvárig, ott át kell szállni. Utána még egy másfél óra van vonatozás, után ott vagyunk Szentán. Olyan körülbelül olyan 9:50 környékén fogunk odaérni. És mivel ilyenkor még a metró se jár, marad az éjszakai busz, ami körülbelül egy olyan 5-10 perc múlva fog érkezni arról. És oda megyünk egyenesen előre. És gyakorlatilag lesz egy oda-vissza úton együtt egy több mint 500 kilométeres utazás. Ami most veszi kezdetét hamarosan, hogyha megérkezik a 907-esen valami, amivel egészen a végén a másik Kelenföldig fogok menni. Majd még később jelentkezem, ez volt. Lehet, hogy még a vonaton Dombóvár fele, de ott lehet, hogy aludni fogok. Majd meglátjuk. De szerintem mindenképpen fogok egy bejelentkezést csinálni. Hát akkor sikeresen elértük az éjszakai busz. F7 205-ös Volvo-val haladunk tovább Kelenföldre. Akkor még egy jó fél órát kell várni a vonatra. Hamarabb érünk egy kicsit többet is. De hát majd akkor Kelenföldre. Akkor ismét itt közben megérkeztem Kelenföldre. Egy olyan kb. Fél órát kell majd a vonatra várni. Addig itt mutatom nektek valami érdekességet, ha már itt vagyunk. Itt áll bent éppen egy tehervonat, Kárpát Bobó. Bocsikkal, viszont egy perccel ezelőtt még itt volt a Keti és a 21-es Nohavia a Kárpátnak. De az kiment, és a Bobót meg a tehert itt hagyta. Egyébként egy gigantos tehervonat végig elment. Azt követve akkor, amikor feljöttem a felüljáróról, az aluljáróból feljöttem. És benne még a 191-es Szili. Egy gyors vonatta. És egyébként ennyi, teljesen kihalt most a pályaudvar. De hát hamarosan befut a dombóvári személy, és akkor majd azzal megyek tovább. Én Kelenföldet még úgy nagyon mutattam be nektek. Hát így a pláne így hajnalba, meg kezd világosodni. Az őrmezei parkoló, még itt áll egy
szerelvény, mozdonnyal vagy anélkül, azt most nem tudni. És valószínűleg mindjárt ki fog menni a szíli is, a déli fele. Ja, egyébként ilyen monstert iszok most, ez a... most tudom melyik, az a piros monster, ez a... most éppen ez ilyen 44-es, meg az a Hamilton logós, de hát... ez volt otthon, úgyhogy most ezzel kell beírni. Hát muszáj, ez ilyen 3,5 óra alvás, az kevés volt. Valamilyen pillanat. Igen, ez egy szép hosszú tehervonat volt, dupla vektoronnal, konténer szállító. Igen, egyébként itt Kelenföldön azért elég sűrű vonatforgalom még reggel is. Nem véletlenül járnak ide sokan fotózni. Bár amik mostanában szerintem annyira már nem, de régebben itt a 14-15-ös például többen jártak fotózni, mint utazni. Meg hát a másik nagy fotósajat, meg a 25-ös váltó volt Kelenföldön. Még kicsit arrébb van, de most kimegy a Siri, ezt megnézzük. És a közvetlen dombóvári kocsit is sikerült a konnektoros ülést is befoglalni, úgyhogy innentől dombóvárig már csak semmi. Sima így haladunk, de semmi, puszta Szabolcson eltére szállok fotózni, addig lesz egy kivilágosodik. És egyébként most sikeresen meg lesz majd az is, amikor ilyet alsó tárnok és ilyet felsőn át megyünk át a felső pályára. Illetve akkor kanyarodom, és ez úgy fog menni ez a vonat, hogy elmegy az alsó pályán az alsóig, és őt tárnokig, és utána ott jön vissza, és ott megy át a felső pályára. Úgyhogy megpróbálom majd azt is valamit, hogy így az ablakból levideózni nektek, hogy addig eljutunk. Aztán majd szerintem Dombóváron fog legközelebb jelentkezni. Vagy Puszta Szabolcson, hogyha lesz ott valami érdekes, bár hiszem. Úgyhogy akkor ennyi majd még jelent. Közvetlen közben megérkeztünk Dombóvára, itt mintegy 20 percet kell várni a következő vonaton, mivel már Szentáig megyünk közvetlenül, hát hamarosan megérkezik. Háttérben pont egy Siri van, egy Pécstől jövő Intercity jött be. Hát, majd hamarosan megyünk tovább, még szétnézünk az állomáson egy kicsit. Itt Pécs felől egy Intercity,
és ott áll egy másik, amelyik Sofiana, amelyik meg Pécs fele megy. Ott pedig a 74-es Siri rájár erre a vonatra. Sziasztok, mert menet közben befutott a gyékényesi személyvonat, és már azon vagyok rajta. Szili és Halbi kocsik. Ezek mondjuk sikerült befoglalni a Halbin és a kényelmeset helyet. Úgyhogy akkor Szentáig ezen Kaposváron fogom majd megállni, keresztezni, ott egy hosszabb támot, lehet, hogy leszállok majd videózni. De egyébként Szentáig innen már nem kell átszállni. Sziasztok, majd Szentáig érkezek. Közben itt vagyunk Szentán is, rajta a vonaton, hát nézzétek, mennyi el vannak, de fölös se félig, mint annyian. De csak egy kocsival jött, és az érdeklődés az szerintem nagyobb, mint várták. Nézzétek, hogy teljesen tele van. És egyébként C50-es. És arra fele fogunk menni. Ott megyünk be valahol az erdőbe. Thank you.
Közben megérkeztünk a szóra. Épp most megy vissza a vonat. Most már csak a baláthatóig jár így napközben, de akkor többször is. Szentára vissza csak 17 órakor fog menni. Egyébként igen, itt vagyunk. Arrafele van Szenta, arról jöttünk, és itt van Kaszó, és ez már a vakvágány itt a végén. És egyébként hát még igazából csak most érkeztem meg, még nem is néztem körül, hogy mi merre, mert hogyan csak csináltam egy-két fényképet, de mindjárt itt szétnézek, hogy minden van. De hát most egy darabig itt leszünk. Mert más közlekedési lehetőség ide nincs. Tehát Kaszó az olyan, de semmi. Tehát busza jár ide, meg egyszer egyután semmi. Tehát vissza is csak majd, hát vagy gyalog lehet visszamenni a sineken, mondjuk kb. 6 km, vagy pedig ugye meg kell várni a vonatot vissza. Hát nézzünk elég szép. Hát itt valami játszótér, hívesség van, de egyébként. Ja, a Lomkron a tanösvény. Ja, igen, neked a tanösvény is erre megy, mert baláthatóhoz ki lehet menni gyalog is, és tenni egy olyan másfél kilométer, hogy még annyi se. Tehát abszolút nincs messze. Egyébként nagyon szép környéken vagyunk, és ez itt tényleg nagyon a világ vége. Hát aki a világ végét keresi, az most mondhatni jó helyen jár. És szerintem ez a
Hát ez vagy a fűtőház megy ki, vagy ez a fűtőház. Hát ezt nem tudom, esetleg ezt a vágányt akkor még akkor eljövök el, és akkor addig még mesélek. Ott áll is valami ézékocsi, meg ott egy gőzös. Igen, egyébként a gőzös nem működik, azt nem én, de kérdezték még balátán, amikor álltunk a vonatra, hogy mi a helyzet a gőzössel, de akkor megvan, csak nem működik. De egyébként ráadásul olyan sokan jöttünk, hogy arra a szervezők se számítottak, mert egy kocsival kiment Szentára a vonat, és nem fért fel rá mindenki, tehát még a balátatónál lepakolta az utasokat a vonat, és visszatolatott Szentáig, hogy felvegye az ott maradtakat, és egy másik vonat jött értünk a balátatóra, ami éppen most ment vissza, úgyhogy hamarosan be fog futni a másik vonat is. De mivel körüljárási lehetőség sehol nincsen, csak itt, ezért meg kell várni, még az visszajön a balátatóról, és csak utána jött be a másik, viszont akkor aztán két vonat is bent lesz, úgyhogy azt meg fogom várni, és akkor arra felvétel is fog készülni, fénykép meg videó is. Addig pedig körbejárom itt a környéket. Biztos, hogy találunk itt még érdekes dolgokat. De ezt a gőzös mindjárt megnézzük magunknak. Csak ezek itt ilyen PFT kocsik lehetnek. Különböző anyagok vannak rajta, szerintem ezt a pályafenntartás használhatja. Még itt ott a vakvágáig, de csak félre vannak tolva. De ezeket akkor nem tudom. Hát ezek meg igen, ezek meg talpfák. Színűleg. Hája. Ja, és egyébként volt egy szárnyvonala is, illetve az volt a fővonal tulajdonképpen. Ott a balátolta után, ott ahol nem tudom, hogy mit vágunk a videóban, de ott van egy ív, ahol elfordultunk a szófele, és ott ment tovább egyenesen is vonal, és az volt a fővonal, és ott kitérési, vagy egy közjárási lehetőség is volt, de azt a kapcsolatot felszedték, úgyhogy gyakorlatilag Szentától Kaszóig, hiszen hogyan kb. 6,5 kilométeren nincs körüljárási lehetőség. Ezt nézzétek. Egy-két vasúti kerékpár így kipakolva ide, és akkor ez már itt a vágány vége. Csinálunk egy pár képet is. Csak akkor nézzünk csak szét itt. És akkor itt van a gőzös. Ezt mindjárt közelebbről is megnézzük. És elvileg most nem üzemel, de nincs kizárva, hogy üzemképessé tudják még tenni. Legalábbis én most ezt hallottam, nem is olyan régen. És egyébként, ahogy meg megmutatni, hogy a neve az Karácsony. Ja, egyébként, igen, egyébként van, ha meg volt hirdetve a programként és az íjászat, meg a légvárat, ez akkor arra gondoltam, hogy ez a kettő együtt azért eléggé érdekes, hogy íjászat meg légvár, de jó messze vannak egymástól, tehát nem valószínű, hogy valaki nyillal kilövi a légvárat. Ezen röhögtünk akkor is, amikor néztük a programtervet, hogy jó ez így együtt, légvár meg íjászat. Aztán egy eltévet nyílt, kilövi a légvárat, akkor az a program szól, no? De nem, megmutatom nektek a gőzöst is. Na igen, itt talán jobban látszik erről az oldalról. Faszó. És igen, Karácsony a neve a gőzösnek itt. Forgóváza, minden megvan. Hát nem tudom, hogy szinte fölmenni nem lehet rá, de ezt megpróbálok ide benézni, hogy aztán majd kiderül, hogy mit láttok belőle. Én most per pillanat semmit, de hogyha valami értékelhető lesz, akkor a videóba beleteszem majd. Így néz ki a gőzösnek a ponyhája, úgymond. És hát ezek a jelzések. Itt a táblák, és hát gyártónak a táblája, a többi, tehát körüljárjuk itt az elejét, és itt van a kazán. Hát pályaszám az ezen sincsen már. Egyébként a kaszói kisvasúton C50-esek vannak, és van három kocsi, meg talán két mozdony, vagy hát három mozdony is van, de a pályaszám egyiken sincs rajta. Hát illetve azon, ami jöttünk nem volt, de az a 401-es, mint megtudtam, csak olyan nemrég festették újra, és még nem került rá vissza. De majd fogok még érdeklődni a gőzösről, és hogyha valami értékes infót megtudok, akkor majd azt elmondom később, meg hogyha föl lehet menni a konyhába, akkor azt is megmutatom rendesen. Úgyhogy hát akkor egyenlőre ennyi, így szép megjelent, és akkor ez pedig, ez meg valami hajtány lehet szerintem, igen. Igen, ez egy hajtány. Megnézzük közelebbről.
Így. Hát és hát akkor körülbelül ennyi. Szerintem még el fogok sétálni a baláthatóig is. És majd azt is megmutatom nektek, ha már itt vagyok. Ugye még feltékelkezem a helyet ilyen étel-ital vételezési szándékkal, hogy ez merre lehetséges. Egyébként babujás az van a helyszínen. Az legalábbis a programtervben benne volt. Aha, és azértek csak. Hát itt kezdett vágni befele, tehát fűtőház volt, vagy legalábbis volt valamikor, szerintem azt is. És akkor itt egy váltó, igen, ami mindig. És hát ugye erről jöttem vissza, hát a többit azt majd később. Itt leszek még egy adag, úgyhogy bőven lesz idő mindent megnézni. C50-es együttállás. Szerintem az össze egy C50-es, se itt vannak a szóinak. Ezzel a vonattal jöttünk egyébként, ez jött be Szentáról, csak ez mert még egy költös elhozta az ott lemaradtakat, és ez pedig majd Balátára fog 12-kor kimenni. És ezen van egy zárt kocsi is. Egyébként csak nyitott van. És szerintem ez az... Úgy tudom, hogy ez a... Na. A visszaérkező vendégeinknek pedig ajánlom figyelmükbe, itt a színpaddal szemben a sínpálya túloldalán a fák alatt lehetőség nyílik az íjászat kipróbálására, illetve kézműves foglalkozásra is várjuk a kicsiket és nagyokat egyaránt. Szóval ez a vonat fog majd délre kimenni. Ezt majd szintén videózni fogom. Másik pedig nem tudom, hogy mikor, szerintem az csak Szentára vissza. Viszont itt már körül tud járni. Úgyhogy remélhetőleg akkor is a mozdony lesz elő, és akkor fel tudom venni a visszautat. Előzetes engedélyt az állomás főnöktől már kaptam, csak a mozdonyvezetőnek is meg kell ezt erősítenie. De remélhetőleg ebben nem lesz probléma, és akkor lesz majd arról külön egy videó. Meg majd valószínűleg el fogok menni a lomkolónak a tanösményre. Ha végig sétálok majd, és nem biztos, hogy ebben a videóban az benne lesz, az majd egy külön videó lesz.
Hát akkor ebédidő van, úgyhogy zabálunk, jó étvágyat nekem, és van egy sörem is. És már elmúlt dél, most már akkor sörözni is fogunk. Aztán meg megnézem a tanösvényt. Úgyhogy majd még jelentkezem.
Nem, akkor lehet, hogy már nem volt a szomszéd falunkból akkor. Nem, lehet, hogy... Nem tudom, nem megyünk már. Lehet, nem oda való, de ott a 32 ott a fontos. Lehet, hogy még a nagyszülők... Lehet. Balaszúra én nem említett, hogy ilyen lenne. Meg én is hallottam ott. Ott legalábbis a máson igen. Lehennek a ranyúk, amit a balasztó, de hát ő nem oda való. Sziasztok, közben megérkeztünk Gyékényesre, Szentváron. Azzal a szilivel, amelyik, hát már nem látszik, 242-es szili volt, amelyik ott elhúzott. Az hozott minket, pontosabban Círmos, nem is szili. Hát ez most éppen a felhozatal, benne áll az egyik darázs. És valószínűleg az lesz az agramot. Rendben, majd azzal fogunk menni. És megint a 74-es szili. Egyébként Dombóvártól is ezt hozott minket. Dáig. Dombóvártól Szentáig is a 74-es szili volt a vonógépünk, úgyhogy ezt most visszakapjuk, ezzel fogunk menni egészen Kelenföldig. Úgyhogy szerintem ki egy gyorsvaték kocsi közül az egyikbe helyet foglalok, aztán mint egy 10 perc múlva akkor irány Kelenföld. Úgyhogy nagyjából akkor ennyi. Szerintem ezzel zárjuk is a mai napot, de még a vonaton majd jelentkezek, vagy majd Kelenföldön. Hát akkor sziasztok, itt már hazafele tartok én, az Agra, mint Intercity, vagyis egy gyors vonaton. Elmondom, egy Gyékényesen szálltam föl, és ezzel egészen Kelenföldig el tudok menni, vagy akár a déliig is, még majd eldöntöm, hogy Kelenföldön, vagy a délinél szállok le. De hát akkor most már nincs más hátra, mint kipihenni a fáradalmait, és haza vonatozni. Egyébként most nem tudom, mennyire látszik, de egy egész estés filmet felrakott egyik videós kolléga, az elénk az Oli, és most legalább az a legütöbb az időt, hogy ezt nézem. Hát ameddig lehet engedni, egyébként itt van az a... Megfordítjuk a kamerát, és akkor mutatom. Lecsúsztete meg, ha nagyja helyeden. Tehát van egy ilyen kis 4G-s routerem, amiben beleraktam a céges színkártyát. Úgyhogy az majd szolgálatőnek a lemetet, van még egy kis sopim az útra. És egyébként haladunk szépen. Most Balaton-Szentgyörgy fele, utána aztán még a 30-ason.
Balaton déli part, aztán Velencei tó, aztán előbb-utóbb megérkezünk Pestre. Csak győzzük kivárni. Hát a napról most annyit tudok elmondani egy összegzésben, hogy megérte lejönni. Volt benne minden, rengeteg videót, rengeteg képet csináltam, és csak az új kisvasútat érdemes megnézni. Csak hát ilyen Budapestre egyébként lehetetlen megközelíteni, hogyha Szentpárról nem megy vonat, akkor tömegközlekedése abszolút nem lehet. De hát most itt most megvolt ez a nagy lehetőség, hogy most ez megoldott, és lehetett jönni, hát kihasználtam, és hát abszolút nem bántam, mert nagyon megérte. Úgyhogy hát ezzel a van így még szóval lehet, hogy Kelenföldön már fogok jelentkezni, akkor már éjszaka lesz, de akkor így köszönöm, hogy ezt a videót is megnéztétek, előbb-utóbb ebből is lesz valami, szóval még, hát ha tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, és várjátok a következő videót, sziasztok!